Jó napot kívánok mindenkinek! Az MVM motornak a befejező részét látjuk. A motor sikeresen össze lett szerelve, össze lett rakva, és be lett állítva. Üzemanyag állatúráncsel le van légtelenítve, olajnyomásmérő rajta, és most egy indítás lesz. Nem az a legeslegelső indítás, az elején már indítottam, látszik, és egy kicsit füst van itt a műájban. Ugye légteleníteni kellett, érdekes dolog lépett fel. Az első indításnál hirtelen, ahogy beindult a motor, nagyon nagy lett az olajnyomás. Annyira nagy, hogy a Manus az itt a 7-es szám után még ide visszatekeredett, mondom, itt még valami probléma lesz. Ezt gyorsan orvosolni kellett. A probléma valószínűleg az volt, hogy a tavaly nyáron, amikor gyenge volt már az olajnyomás, próbálkoztunk olyannal, hogy a szabályzóba gondoltuk le, hogy a rugó erősebb rugót tettünk, de nem az volt a probléma, ott egyéb nagyobb problémák voltak. Az előző részekben elmondtam, láttátok, hogy ott mi volt az oka nagyon alacsony olajnyomásnak, és meg kellett keressem, jó másfél órát kerestem, mire megtaláltam az eredeti rugót, amit kivettünk, azt visszatettem, úgyhogy most meglátjuk, hogy azzal jó lesz-e, jól fog-e szabályozni, ugyanis az olajnyomás ugye ez egy olyan, mint az embernél a vérnyomás. Ha túl magas, az a baj, ha túl alacsony, az a baj, ha pedig megszűnik, akkor másodpercei vannak a motornak is hátra. Tehát az a jó, hogyha hidegen is nem lépi túl a 7 bart, viszont melegen itt az ődmezőbe kell lenni, tehát a 3 és a 4 között terhelés alatt fordulaton, természetesen alapjáraton, olyan 1,5-2 bar között kell lenni az a normális meleg állapotban. Na de akkor lássunk egy indítást. Ilyen kezdetleges indító gombommal van felszerelve, de akkor próbáljuk meg. Le is állítom azonnal, ugyanis a motorban nincsen hűtővíz, ez csak egy ilyen úgymond idézőjelben száraz indítás. Ezt mindig így csináljuk, pár másodperc azért, hogy lássuk, hogy elindul, hogy minden jó, továbbnál szereljük össze, hogyha valami probléma van, de hál' Istennek nincsen, működik a dolog, úgyhogy ezt követően most már nyugodtan össze tudjuk szerelni az egészet. Nem tettük fel ide a szelepfedeleket, azért mindig nem tesszük fel indításkor, első indításkor, hogy lássuk, hogy az olaj az följön-e a szelephimbálkhoz szépen. És itt a kis tengelyeket már azokat neki kell kenni, hogy itt működjön minden, és látszik, hogy ide végig szépen följött a szelephimbálkhoz is, följött az olaj. Úgy néz ki, hogy egyelőre jó, nem folyik sehol. Persze maga a motor az most ilyen olajos, meg gázolajos, mert ugye az volt, hogy itt légteleníteni kellett sokat pólasztóknál, ilyenkor mindig itten kifröcsköli ugye a gázolajat, az szépen lefolyt az oldala, tehát az ilyen. Úgyhogy ez le lesz takarítva, és következik a traktornak a rendes összeszerelése, majd a további bejáratása. Így, hogy a következő videó arról fog már abban az lesz, amikor az egész traktor össze van rakva, be van indítva, történik a bejáratás, szépen szerével, először egy kicsit hidegen, aztán szépen melegítjük föl, meg minden úgy, ahogy az le van írva. Úgyhogy, ha érdekel a dolog továbbra is, ha kérdésetek van, bármi, akkor nyugodtan feltehetitek, ott alább a kommentekben, ha valakit érdekel ez a típusa, vagy valami problémája van, esetleg valahol állva nakadva, akkor ha tudok, segítek, válaszolok, tehát most már nem nagy dolog ez. Úgyhogy a következő videó már abban a traktor mozogni fog, meglátjuk, esetleg visszük műszaki vizsgára, mezőgazdasági munka, akkor is fogok róla, aztán ha idő lesz, csak ugye indul a szezon, akkor már nem annyira, de akkor is szeretnék róla még videókat készíteni, ahogy dolgozik, ahogy megy, minden, lesz szó még erről is, arról is, több dologról. Ha érdekel a dolog továbbra is, akkor tartsatok velem. Szevasztok!